All that security and they still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. We have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. Of course, ma'am. I'll make sure it doesn't happen again. Excuse me. Are you supposed to be in here? Na, próbáljuk meg újra. I'm sorry. Do you have an... Ah, you're the one, McIntyre. You have my thanks for what you did. Now, now the UC... I can only... Let me be frank, Captain. I will not be the... You're really gonna push this? I'm listening. Hát erre most kíváncsi leszek, hogy akkor adjunk más választ. And those lives are in my hands. Azt mondja, az önök segítsége nélkül ugyanaz történt a Freester kollektívában, ami itt a Londiniumban történt. Londinian. They had to abandon the planet. But that couldn't happen again. Számtalan élet múlhat a döntésen. Jussi hibázhatott, de a gyarmati háború majdnem 20 évvel ezelőtt volt. Please don't talk to me like I'm some cold-hearted monster. I'm trying to protect lives too. Captain, I'm sorry, but my answer is not changing. The UC is just gonna have to find another way. Now, I presume... Mutassam az a dörvét! Na. This building is Freestar sovereign territory. Igen? So in here. Nem, megyek. Rosszul lett az emberetek. Freestar security, surrender immediately. Bazzeg. Jó, igazából persze érthető, a politikusokat a játékban is egy halottnak kell beállítani, nem csak a valóságban, nyilván a valóságból veszik a példát. Bazzeg. Nyilván az fontosabb, hogy verhessem a mellemet, hogy mekkora nagy ász vagyok, és az én parancsom a lényeg. Az nem számít, hogyha felrobban a bolygó, nem? You are visitor? Security and they still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. We have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. De milyen szépen alaludt az ülésben, nem? I'll make sure it doesn't happen again. Excuse me. Na, most még egyszer. Supposed to be in here? Guests can make themselves. I'm sorry. Do you have an... Látszik rajta, hogy idióta vagy egyébként. Ah, you're the one McIntyre called about. You have Ránézésre megmondom, hogy... That now the UC wants... I can only presume you're... Let me be frank. I will not be the one responsible. You're really gonna push this? I'm listening. Na. Számtalan élet múlt a döntésen. The cost of being wrong is a... Oké. Katona voltál. Legyen ez. I suppose I have seen some promising actions by this current administration. Well, Captain, you make some good points. But if I'm really granting you access, I'm gonna need the following concessions. Your access will be limited. You can only take out the items related to stopping these terramorphs. The monitors will make sure of it. You go in once, you get everything you need on your trip, and
Never again. Hát nem is azt akartam menni ez az archívumból, hogy léteznek UFO-k, hülye gyerek, hát... If this data is being used to save the galaxy needs to be involved in the oversight. Freestar scientists will watch your people like hawks. So, do we have an agreement? Excellent. Follow me. Na végre. Hogy nem pusztul bele abban nagy kényelembe ez is. They tell me it should only take a moment. Az igen. And there. Kaptunk egy kulcskártyát. Menő. Here, I'll reach out to Deputy McIntyre. We'll coordinate the necessary oversights. Two unlikely allies, I guess. Jó, hurrá, megvan a Freestar kódja. Igaz, így 8. újra töltése, de megvan. Úgyhogy a Freestarosoknak még csináltam a küldetéssorozatát. Mi lesz a Varunháznál? Szerintem be sem megyek, az fejbelőnek. Csak mert azokkal meg harcoltunk is az űrbe, nem egyszer. Oké, nézzük. Mit tudunk ebből kikanyarítani? Hát, ezeken már most látszik az előtérben, hogy elvetemültek. De várjál már, itt mi van? Hát itt még takarítónő se jár. Omlik az épület. Hűha, nem néz ki jól ez a hely. Személyzet az sehol. Hát ez tényleg meghalt. Mi a szar? Mi történt itt? Passza. Baj van.
nincs baj. Itt valami nem stimmel, bazeg. Itt a végén szerintem lehet, hogy ez halucin gáz, és lehet, hogy lelőttem itt mindenkit. Itt ez nagyon nem stimmel nekem. Mi a szar történt itt? Na, törjük fel az árat, hogy be tudjunk jutni. Azt mondja, hogy ez kell nekem, meg ez, nem ez, ez. Kell nekünk még egy ilyen. Ja. Oké. Bazd meg! A rohadt robot. A rohadt mocskos robot. Mi a büdös franc történik amúgy itt? Robot.
Basszak, a kutyát, ezt trühellem. És van még egy belőle? Oké. Érdekes, hogy a kaliber is számít, hogy milyen, hiába például itt van ez a két fegyver között, nézzétek meg, ennek 68 a végdamage-e, a másik, amit használok, annak meg 92, és robbanó lőszeres ráadásul, és ez mégis kevésbé sebzi, mint ez, más a kaliber, tök érdekes. Na, nekem lőszert adjatok, mert kelleni fog. So, what seems punishment becomes providence. A reminder we can never truly know the Great Serpent's designs for us. You have my thanks, and my apologies for the ordeal you just endured. Come, let us discuss. Szia, Immortál! Oké, ő életben van, és megköszönt, hogy segítettem. Mi történt amúgy itt? Not the ideal introduction, I suppose, giving you a grand tour of the embassy via barely functioning intercoms. I do greatly appreciate your persistence. I suspect the venom tree upstairs has worked itself into Mérgező more fa. systems than I'd realized. But then again, who could cage such a beauty? Tell me though, what is it like outside? I heard the broadcast mentioning an attack. Then the embassy was struck with a power surge. Ebből látszik, hogy a varrumosok idióták. Has the rest of the city suffered quite so badly? Szia, Vécen! Az űrkikötőt súlyos találat érte, de egyébként alig keletkezett kár. A városban mindenhol továbbra is jobban néz ki, mint ebben a személydomban. Méregfa, ez a dolog, ami felhőket köpköd odafent. Mérgező? Harmless spores, you have my word, but hard to navigate. Hence why I was guiding you through the intercoms to restore the environmental controls. And release me. It is the sap of the tree that gives it its... well, perhaps not a topic for this exact moment. But I must know of the rest of the city. Does it still stand? Persze, az űrkikötő súlyos találat érte. Is that right, huh? I shall need to have these repairs seen to sooner rather than later. Now, it cannot solely be the Serpent's grace that brought you here at such an opportune moment. You were sent by the UC. That much is obvious. Who else could just waltz through my door? Na, The broadcast spoke of terror morphs at the spaceport. A worrying occurrence, certainly, but coming here of all places, when all I could provide is some enthused cheerleading and... archívum an kód. archive code. So the UC requires information then. On terror morphs, presumably. Do I see this all clearly? Helyes, szükségünk van az archív adatokra, hogy jobban megértsük ezeket a támadásokat és megállítsuk őket. Gondoskodni fogunk arról, hogy ez soha többé ne forduljon elő, ehhez pedig szükségünk van a kódra. The preservation of life stands as the very purpose of the archives. Using its data to prevent more attacks, there is logic there. Igen, But if I am to grant you access, I have a requirement. igen. For years, House Varun has been known only as an agent of slaughter. We founded this embassy with hopes of shedding that legacy. With little success. In exchange for my code, I require this.
You must be the one who ensures it is used for good. Ensure House Varon's legacy. Beszarás komolyan egyébként, hogy emlékeztek, én mondtam a eddigiekből, amit tanultunk a játékban, hogy pont fordítva gondolkoztam. It is we who bend it to evil ends. You must assure me this will be used to save lives, not endanger them. Szóval adom, gondoskodom róla, hogy az adatok csak jó célokat szolgáljanak. Well then, I shall not fear. Ez volt meg a legnormálisabb. Follow me. Ez így azonnal odaadta. Érdekes, pedig az eddigiekből pont azt szűrtem le, hogy velük lesz a legproblémásabb, és szerintem a készítők direkt is azért csinálták így, mert másodjára mindenki a izét választotta volna. A Freestart. Ó, hát ezt a kreditet ezt elvisszük azért. Oké, megvan a kódkártya, na. Mehetünk az archívumba. Köszi. Várjál, mert kéne kulcs, haver. Van-e nálad kulcs? Ez itt a kérdés. Kreditje van, de azt nem lopom el. Nézzem. Azt mondja, hogy érkezés, tiltakozások, látogatás, vacsora, próba, csend, kímek, meglepő üzenet. Ajtónyitás nincsen, haver. Vécen egészségedre. Kulcsok, de honnan van itt kulcs? Na mindegy, menjünk. Egyszerűbb lett volna kimenni arra. Oké. Na most nagyon kíváncsi vagyok, mit tudunk meg, milyen adatokat a terrormorfokról. You're back sooner than... A WC-n! With Radcliffe and Balmore. We're all in agreement. WC-n, köszönöm szépen a 200-as sírt, kösz szépen! Varunház és a Freestar kollektíva kódolt alkatrészei használatra készen. The old man was still lurking around in there. Fine work, Captain. And now, I've already arranged everything with the archival monitors. Kösz szépen még egyszer. Down there, the UC monitor will give you instructions on how to deploy the codes. Follow them to the letter. Here, the UC code piece and an archival access card. The entrance is just on the other side of the plaza across from Mast.
Absolute best behavior down there, all right? Nagyon jó. Nagyon jó. Mit akarsz? Igen. Lássuk. Lássuk! Here on Vanguard business? Na ezt értem, hogy itt van a Protection Droid, az hol volt az űrkikötőből az előbb? Amikor a terrormorfokkal kellett harcolni. Ez hogy védik, gyerekek? De királyul néz ki. Az igen. Captain, we've been expecting you. Please approach the monitoring station and we will go over the rules. De komoly. Welcome, Captain, to the archives. To proceed, you will need to deposit your codes into the 3 corresponding receptacles. Once they are verified, I will open the door. Your data resides in Unit 18. You will not be able to access any of the other units. Once you've collected your data, return to the entrance. You may insert the first of the archival codes when you... Hát itt mentek egyet, hogy véletlen rossz helyre menjek. Véletlen megnézem mindent, minden egyes dolgot megnézek. Na. Azt a rohadt élet. Ők elbaszni se lehet, mert más nem lehet ellopni. Na és most, hogy megvannak az adatok, mindjárt beleolvasok. Elvileg ez az aktatáska 8200-at ér, ez elég lószar. Az nem túl sok. Ez beszélgetni akart velem. Na nézzük. Nézzük, milyen infók vannak. Most kiderül a turpisság úgyis. There you are. Captain, Deputy told me what went down. Impressive work. Captain, if you'd be willing to transfer the documents to the Major, she and I have been discussing what comes next. Time for us to start getting some real answers and figure out if we've been asking the right questions. So whenever you're ready. Most, azonnal. Ő milyen őrnagy úr? Én parancsnok vagyok, hát hagyjuk már hülyeségetek. Azonnal átruházom a terrormorf adatok tulajdonságát őre. Aha, oké. Tessék, itt az ideje, hogy megszabaduljuk ettől a vacaktól. Acknowledged and accepted, Captain.
So with the data out of the way, we've been discussing where exactly this work's getting done. The Red Devil's headquarters on Mars, back where you found Percival, seemed the natural spot. Already has the equipment, the safety measures. Though it sounded like the deputy had a few more things she needed to discuss with you first. Indeed. The most important of which is getting you your citizenship. Then I guess we'll see you on Mars. Captain, if you'll follow me. Na, megkapom az állampolgárságot is. Howdy. Private sector. Now that's where the real money's at. Oj, micsoda kilátás. Na, hallgatom. Menj már. Ó, baszki, én bázisom nem látszik valahol. Correct. All right, Captain. Are you ready to become a citizen of the United Colonies? Mit is kapok a uszi állampolgárságért, azt mondja. Persze, készen, nem This kérdezősködünk. isn't the only item we need to discuss, so I'll give you the short version. Please raise your hand. Captain, through your actions today and in days past, you have earned your place among the United Colonies. Through service, bravery, strength, and upholding of the mutual good. Will you carry and cultivate these values for as long as you remain a citizen? Meg. A végén majd a admirális rangot azt azért még mellé dobhatjátok. Then, Captain, I'm pleased to welcome you into the United Colonies as a full citizen. Here, your official ID and your citizenship dispensation. We've also let the Aphelion Realty office out in the plaza know you're approved to purchase property. Now, the other item we needed to discuss. There's a member of the UC who's asked to speak to you, but this person is in a sensitive position. A 10 év szolgálat véget ért. We wouldn't even consider something like this, but we think this person has information that could prove useful in dealing with the Terramorphs. And they've stated they'll only share it with you. They asked for you by name. So I need your agreement that everything you're about to see is kept in the strictest confidence. You can tell no one. Bonyolódik a sztori, valaki megjelent, aki kimondottan minket kért, és infókat hozott. Oké. A titkot a sírba is magammal viszem. Let's hope it never comes to that. Head to the elevator. You're going to subsection 7. I'll make sure you're cleared for access by the time you get there. Dobálják a lóvékat rendesen. Dobálják a lóvét rendesen. Köszi. Welcome, Captain. Please, come down and approach the intercom. Idegen. Chat. Yes.
President Abeyo was kind enough to give me a few files to peruse. Quite the series of accomplishments you've managed. But now you face a foe unlike any other. An invisible enemy, lurking in the shadows. You're going to need all the help you can get. Which is why I hoped we could speak. Do you know who I am? Fogalmam nincs, ki vagy. Hol egy ismerősnek tűnsz nekem. Nem tudom ki ez. Megvan, a csillagkapuban az Apophis nézett ki így, azt hiszem. De biztonsági intézkedések miatt nagyon fontos lehetsz, vagy nagyon veszélyes. Perceptive. I like that. I'm Francois Sanon, but most know me as Victus. Nem mondod! I was an admiral during the Colony War. One of its Nem végezték ki az öreget. I was to be executed for my crimes, but the previous regime deemed me too valuable to simply discard. Azta. So they put me here, a sacrifice on the altar of peace. Even my death served the colonies. Na ez fordulatos. 3 nagy vezető admirális egyike, akit úgy tudta mindenki, hogy kivégezték a háború után. Még a múzeumban is úgy van benne. Azt itt van. Plusz egész idő alatt hazudott. Te vagy a legbeszédesebb lélek, akikkel valaha találkoztam, csak te nem mondod el, amit akarsz. Hadrianus vezeték neve. Very astute. That's my daughter. My progeny. You've been working alongside. Has she shared with you the nature of our little family? Did she? So willing to trust Hadrian. I never did succeed in driving that out of her. Our relationship has always been a challenging one. The Major was born to become a great leader, carry on the legacy I established, and was given all the finest training to support it. And she excelled. But the universe cut all that short. Now, though, it's placed even more crucial work in front of the two of you. And I think I have a part to play in helping you accomplish what you've set out to do. Hát a baj ezzel egyébként, hogy ezt nagyon, hogy mondják, életbe tartani ezt ugye, és hazudtak, hát ja, háborút tudna szülni, ez is így kiderülne. Nem minden nap van alkalmam egy akváriumban beszélgetni egy férfival, beszélj tovább. Tudna többet mondani erről a klónozási programról? Ah, Clau! Szia Clau, nagyon szépen köszi a 22. hónapot. Hello, hello. Rendben, csupa fül vagyok. After some long years earning the trust of this current regime, the UC has been permitting me to work alongside one of their recovery teams, helping them gather intelligence on, locate, and organize scenarios to lure in some of the criminals that evaded justice after the Colony War. Szia, szia. Quite a few successes, I might add. But in the process, I managed to find something else. The names and locations of Hadrian and Percival's old research team. Valuable manpower for the effort you're about to embark on. I'll tell you where they are, but in exchange, I need something dealt with. Mit akar? Mit akarsz, csak köpt ki? Háborús bűnösök után nyomoz. Embereket, mint te. Hogy működik ez? Well, who better to find them? But many of them I knew personally. And
I simply use my own personal knowledge and the information our group collects for me to track them down and set things right. Oké, hát nem is tudom. Gladly. There is a former colleague of mine, a man by the name of Dr. Reginald Orleys. Like myself and Hadrian, he was involved in some of the United Colony's more problematic lines of research. Mechafegyverek. Weapons were his specialty. If it dealt death, he could make a deal more. Oh. When the colony war ended, he fled, refusing to face tribunal, and has continued to peddle his skills to the highest bidder to this day. But I finally found him. I want you to track him down and deal with him, however you're able. I'm not expecting you'll come quietly. Bring me evidence that the job's done, and I'll tell you what I know. Oké. Azt, hogy át kell gondolnom a dolgot, mi van, ha letartóztatom és átadom az ügyészségnek? You can certainly try, but the man's been out there 20 years. He's likely gone feral by now. Vadállat. Easier for all if you simply blow up his ship and be done with it. Nem ölök meg senkit, de ha olyan rossz, mint amilyennek mondod, akkor felelősségre vonom. If that's what you require to sleep at night, so be it. According to my information, he's been hiding around the world of Etheria. Wolf rendszer. There's a star station in the vicinity. Aha, erre igen, veled mi újság? The head of the local vanguard. Pici megfázás volt, aztán azzal küzdöttem, de amúgy minden oké. Köszike. Beszéljen miniszter helyettessel, jó? Ez mekkora durva már, hogy életben van az ember? Hú, baszki, milyen fordulatok lesznek még itt? Éjjeles leszel? És most hol nyomod a melót akkor? Most nem sofőrködsz már akkor? Not leállítás, kabinet, szoba, csillagközi ügyek. Ja, hogy úgy leszel éjjeles, hogy vezetsz. Á, értem. Hát vigyázzál éjjel. Kabinet, szóval beszélek a helyettessel, hogy... Captain, did your meeting go well? I hope it's clear now why we needed you to agree to all the secrecy. Hát nagy zsiványok vagytok ti itt. Azt mondja, egy kivégzett háborús bűnös van a pincében. Hogy? Miniszterhelyettes asszony, erre nem voltam felkészülve. Nem értem ezt a nagy felhajtást, egy öreg fickó lakik a pincében, én is megtehetném. Ezek a dumák. Captain, please, keep your voice down. Ne olyan The hangosan. situation with the prisoner is a complex one. A holdover from a different era. But it's a situation we've been managing as discreetly and humanely as we can for some time now. And the most critical part of that management is making sure no one else learns of it. Do I make myself clear? Egyébként ti lennétek így bezárva? Nézd már egy Hadriel. 1000 éve nem láttalak, hello. Azt mondja, hogy várjál, vagy ha már kiváltottad, akkor mondják kapod is. Oké. Assza, tessék. Te vagy a nap elitje. Na, szóval visszatérve, amit akartam pont kérdezni, hogy ti... Hát nem is az, hogy inkább a körülmények között, hogy luxus ellátás, mert végül is egy fullosan felszerelt, ugye elég nagy teret kapsz, mondjuk full internet ellátással mindennel, meg igazából kapod a napi jó minőségű kosztot, és nincs befizetni valót, hanem úgy élheted az életet. Tudom, bezártság, nyilván azért ez elég nagy hátrány, de úgy egyébként, hogy ezért elgondolkodtató, nem?
Elmerültem a Pop meg a Witcher 3-ban kicsit. Hát ilyen van. Azt mondja, ezt megtartom magamnak, legalábbis a Freestar kollektíván tudnia kellene róla. Nem akadályozhatod meg, hogy elmondjam Hadriánnak. Miért nem tájékoztatták erről Hadriánuszt? The Major doesn't have clearance for this sort of information, and she certainly doesn't need a distraction from her current, very important work. Which is why Ha nem kell dolgozni, akkor ilyet, ugye? Mondom én. Látod? Erről beszélek. Ezt megtartom magamnak. Good. Because bringing this up to the outside world would create the unfair appearance, Captain, that you're unhinged. And that's not a good look for any of us. Now, was there something in particular you needed to discuss about what we were just discussing? Azt mondja, hogy micsoda? Vasárnap van, így sokan lesznek az utakon, mivel mennek vissza dolgozni a külföldre. Ja, de attól függetlenül azért mondtam, hogy vigyázni kell, azért ne kapkodjál. Megkizel? Jó étvágyat. Lassan az emberek fele így, csak úgy hívják home office. Hát, nem tudom. A rab azt akarja, hogy gondoskodjak egy Dr. Orles, gondoltam, beszélnünk kéne. Most már bérgyilkos vagyok, első célpont Reginald Orles. Ja, nincs több megbeszélni, ezt megkérdezzük. Reginald Orles? He's finally found him. Of course, killing Orles is completely out of the question, but bringing him to justice, he's been on the lam for years. That'd be a huge win for the UC. What's being offered in return? Azt mondja, Hadrián régi kutatócsoportjának tagjának hol léte. Really? He found the members of the research team. We'd already initiated a search for them, but it'd save a lot of time and manpower if he just gave us that information. Captain, if that's the deal, you have my endorsement. Just so long as you make every effort to bring the man in alive. Jó. Now, was there anything else you wanted to discuss regarding your meeting? Nem akarok megbeszélni semmit, nincs több. Then I'll bid you good day, Captain. And remind you of the importance of discretion. Család nélkül 2-4 hét kikapcsolódás. Yes? What? Egy család a strandon van? Na, és te hogy nem vagy strandolni velük? Egy te most sörözöl otthon, hát egészségedre. Elbaszódott a metró. Nem csukódik az ajtó, hello. Micsoda, semmit tiszteletet nem adnak ezeknek a nagy járműveknek, például leszáll jobbról. Úgy bevág eléd, mint a fene, és az nem a jármű függvénye igazából, az teljesen mindegy, bohóc közlekedés van már kint. Inkább úgy mondanám, akkor várjál, átfogalmazom, felelőtlen közlekedés. Indő is jár az ember fiának, ebbe egyetértünk, ez így van. Hát oké, Klau, erre azt mondom, tudod, hogy mindenki a saját felelősségére vezet. Most egy a lényeg, hogy te tartsad be a szabályokat, meg mindent, vezess normálisan, és akkor, hogyha most úgy keletkezik valami probléma, hogy azt nem te okoztad, akkor mosod kezeidet, mert nem tudsz mit kezdeni vele. A más hülye az nem a te hülyeséged. Szia, Bobby! Elmerültem a játékban, be se köszönte. Szia, Bobby! Semmi baj! No para, nincs azzal gond.
Azt jól tettad, hogy elmerült. Ebben a játékban el is lehet, én is egyébként bele vagyok merülve. Minden párbeszédet végigolvasok. Egyetlen párbeszédet pörgettem végig idáig a kereskedőhöz, amikor megyek eladni. Bagius Szárcia, üdvözöllek a csatornán, köszi a követést. Ez annyira jól néz ki ez a pilóta fülke, nagyon király. Dokkoljunk be. Hát de tudod miért van egyébként ez? Azért mert egyre fapadosabb már mindent, már a oktatástól kezdve minden, mert annyira tolják, pörögjön, hogy azért megnéztem azt, hogy milyen ma egy ilyen autós jogosítvány megszerzés, vizsga, meg minden, meg akkor, amikor én csináltam, meg azelőtt, amikor én csináltam, és ez átalakult teljesen, nagyon durva. De mindennel így van. Ma például a rendőrségi szakképzése úgy működik, mint mondjuk, mit tudom én, 20 évvel ezelőtt. 20 évvel ezelőtt még volt neve mondjuk az a Diligetnek fent Pesten, most meg már igazából gyors talpaló a rendőrképzés is, de mindennel így van, mindennel. Mit gondolsz, miért egyre izébbek a szakképzetetlenebbek az emberek? Sajnos. Tehát mindegy. Rendszám alapján rá tud lépni és mindent lát. Az jó hangzik. Ó, ez ki vagy? I am, hands down, the best pilot in this dump. Ó. Azt mondja, nem kérdezi meg a pilóta képességét, szeretsz Vanguardnál repülni? Miért az építőiparhoz miért az építőiparhoz osztották be? What does it matter? I'm gonna be out of here before you can blink and this will all be behind me. That reporter didn't put you up to this, did he? I already told him it was a misunderstanding. Szia Rudi, hello. Üdvözöllek, szia Rudi. Spotless otherwise. Nem kérdőjelezi meg a pilóta képességét. Yeah, why wouldn't I be? Oh, right. You haven't seen me fly. If you had, you'd know how good I am. Nincs is szebb egy nagyképű pilótánál. Biztos vagyok benne, hogy nagyszerű vagy. Fogadok, hogy körbe tudnám repülni. Körbe repülnének. That, pal, is a bet you would lose. In fact, I wouldn't even take that bet because I'd feel bad for taking your credits. I'd offer to let you fly along on my next mission, but, oh, man, I nearly forgot. Listen, I need a favor. I've got an application in for a promotion in the Vanguard, but I haven't heard anything back. It's been a while. Their reply must have gotten lost along the way. It happens. We're really far from New Atlantis. Anyway, would you mind going there and following up from me? Autós oktatás, diplomát. Mi köze a diplomához, viszont már hülyeség. Mi köze a diplomához az autós oktatásnak? Azért ne rugaszkodjunk ennyire el. Semmi köze. Jelenleg elég elfoglalt vagyok, talán majd máskor. Just like that? Wow, that's great! I'm not gonna forget that you're doing this for me. This is just the start of my climb up the ranks. You'll see. Okay, you're gonna want to talk to Commander Tuwala. I'm sure he's aware of me because I've sent him a few messages now. Just bring back whatever message for me so I can get out of here, okay? Really appreciate it. Közben kaptunk egy küldetést, komoly. Majd ezt megcsinálom. Ezért, ó, hát ez... Creed ajánlat. Szóval itt van még valami a Creed UC elősön, még mindig rengeteg ellátmányt kell felvenni.
Legutóbbi a katonéket elküldtünk, hogy bezsákolják, megállították Space-en, vagy talán még független versenytársak is. Az első hajó, amelyik teljesen rakományt hoz, 20%-os részesedést kap. Bárki, aki ezt másodnak árulja, vagy egyedül próbálja kiüríteni az előösöt, azt a kulcs előtt igen. Ez bizonyíték, srácok. Golden Bontilla, ez ki? Out here on the edge of UC space, but it's just so quiet. Nagy sértesnek, de úgy tűnik nem vagy itt a helyeden. Well, I certainly feel that way. The Vanguard pilots don't seem to want to associate with me. And I don't agree with Mr. Romack's views on the colony war. So there are few options left to me. You know, I really thought volunteering for this assignment was going to be the boost to my career that I was looking for. Now I suspect even SSNN has forgotten about me. Kérhetne egy másik felségterületet is. Az emberek nem szeretik, ha valaki figyeli őket. Vastig a bőrt kell növeszteni. Na, ez most minket nem érdekel. Nézzük, menjünk erre. Looking to lodge a complaint? Then you want UC security, not the Vanguard. Én magam is Vanguardhoz tartozom. Supra, Ultra kapitány. Oh, apologies, Captain. Didn't recognize you without the uniform. So, what can I do for you? Mit tetsz értem? Reginald Orleans, azt mondják, talán ismeri őt. Orleans doesn't ring a bell. Anything you can tell me about him? Nem mondhatok túl sokat, ez egy kényes küldetés. Ő volt UC tudós, aki háborús bűnök miatt köröznek. Seriously? Out here? Surprised they didn't send out a general notice he's in town. Though, I guess there's less a chance he bolts if they keep it hush. But I expect we would have heard something... Wait... A varázsló. Tudja. There's been rumor of a ship out there for years now. Doesn't respond to hails, never docks. More than a few amateur investigators have tried to find it. And at least 2 never came back. Aetherius debris fields are plenty dangerous if you're not used to flying in them. But if you're suggesting it might not have been the fields that got them, well... I can give you the coordinates of the Warlock's last sighting. Can't think of a better spot your Orleans might be hiding. Oké, megadom a koordinátákat, elnézést, de valamit el kell intéznem. Milyen veszélyes az Ether a pályának ezen részén. Well, the original dense star station was destroyed decades ago during the Serpent's Crusade by marauding House-Varun zealots. Big part of the remains from those battles ended up gathering around Etheria, forming a nasty debris field. Every now and then, some headstrong scrapper comes limping back because they hit an 80-year-old mine. Or sometimes they don't come back at all. Though, maybe it's not just the field that's been picking them off. Micsoda? Pénzlehúzás, mint például a hegesztőknél 2 évente minősítés, meghosszabbítás. Ja, de már mindenre van ilyen egyébként, igen. I mean, I honestly thought it was just a story board haulers told to amuse each other. But if the pilot of the Warlock really has been dusting our people, well, hopefully you're about to make our skies a whole lot safer. Oké, szóval egy űrhajót keresünk, ami rajta van ez a tudós, akkor ezt valahogy úgy kéne megállítani, hogy kilőni a hajtóművet, és akkor átszállni. Things you should know? The den's not really that kind of place. This is a quiet assignment. Keep an eye out for pirates, make sure smuggling's kept to a minimum. Hát Rudy, amit írsz, az meg olyan, hogy mindenki tanuljon a maga kárán, aztán igazából hiába panaszkodik, a panaszt meg nem kell felvenni. Én úgy vagyok vele. Oké. Sure thing. Here, this should get you pointed in the right direction. Go get your man.
Na nézzük, megvannak a koordináták, és akkor az a feladat, hogy elkapjuk ezt a warlockot. Meg kell szerezni ezt a hajót, nem tudom milyen. Na nézzük. Megvannak a koordináták. Oké, űrcsata lesz, hogy látom. Aknák is vannak. Aha, tele van aknázva az egész. Az nagyon fasza. Állj. Itt óvatosan kell bemenni ezek. Ez nem éppen a legjobb.